Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt egy OTD SR1 nevű roller, amit Szelina volt olyan kedves és ide küldött, ő ugye az OTD-nél a kontaktom, és nem voltam benne biztos ide küldi, mert a legutolsó OTD, ami itt volt a T10, az nem igazán kapott pozitív kritikát tőlem, mert nagyon instabilnak éreztem. Úgyhogy most nagyon kíváncsi voltam, hogy a következő generációs OTD mit nyújt, és ez az SR1, ez egy ilyen, középterepes gép, főleg inkább városi környezetre van, de azért kialakításából fakadóan, meg a gumiméretekből fakadóan azt mondom, hogy ilyen lightosabb terepre, mint ami ez itt, arra is adott esetben alkalmas. És ugye van neki egy ára, ami kereken 600 €, de ezt ugye kuponkóddal lehet egy kicsit lejjebb csalni, azt a kuponkódot megtaláljátok a leírásban, és hát nyilván azt a linket is, ahol esetleg meg akarjátok ezt venni, akkor ott lehet kattintani, és akkor halleluja. De mielőtt ugye így döntenél, szerintem nézd végig ezt a videót. Na, kezdjük a puszta specifikációval. Ez egy relatív nagy gép, de 26 kg mindössze, tehát nem annyira nehéz. Van egy 1400 wattos csúcs teljesítményű hátsó agymotor, van két bovdenes tárcsafékünk, ami egy kicsit szomorú, és ezen kívül pedig van egy 120 kg-os terhelhetősége, egy 20 Ah 48 voltos akkumulátora, és elvileg a gyártó szerint egy 70 km-es hatótávja, illetve hogyha állokkolod, akkor elvileg 50 km/h végsebességet is elér. Most ez nekem nem jött össze, de hát nyilván attól függ, hogy az ember hány kiló. Nekem a 86 kilómmal ez 45 km/h volt, teljesen egyenes sík úton, úgyhogy ezt tudja így körülbelül. Állokolni egyébként úgy kell, hogy ha meghúzod a fékkart és közbe kapcsolod be, majd utána háromszor rápöccintesz a gázkarra, akkor ugye feloldja a korlátozást, különben ugye 25 km/h tud haladni. Úgyhogy ez a gép igazából nem néz ki rosszul, kifejezetten korrekt, relatív kényelmes is, az összecsukás az egy egyszerű művelet, így csukod össze, és akkor ugye lehet cipelni, hát 26 kg cipelni, de azért igazából nem gáz, úgyhogy ezt tudja a gép, semmi különös, de mindjárt megmutatom nektek, hogy mit tud egyébként, mert szerintem már onnan is látjátok, hogy talán itt, azt már kikapcsolt, de visszakapcsoljuk. Tudok nektek itt prezentálni egy csodálatos RGB oldalsó ledet, de hozom a kamerát és megmutatom ezeket részletesen. Na, szokás szerint a baloldali markolatnál indulunk, sajnos ez forog, ezt lehetett volna rögzíteni valamivel. Van itt egy ilyen kezelőszerv burjánzás, hát ezen ugye van index, azt demonstrálom. A gép egész oldala villog, ez az index, hát sötétben azt mondom nagyon látszik, nem sötétben nem, de egyébként ami vicces, hogyha fékezel, akkor az egész piros lesz. Tehát nagyon látványosan tudsz fékezni. Amit még látni kell, hogy van egy RGB gomb, hát ez ugye kapcsolja ezt a csodálatos színes izét. Lehet állítani, van a sima fehér, meg van a pulzáló sárga, ami pont olyan, mint az index, szóval maradjunk inkább ennél a színesnél, meg hát ki is lehet kapcsolni nyilván. Van egy lámpánk, ezt is felkapcsoltam, hogy megmutassam, hogy egy ilyen 4-es lámpa van, hát ebből az egyik az nekem már off, teljesen kiégett, nem tudom mi történt vele. Szóval, hogy ez kicsit azért így fura, hogy ez már így, hát most van benne 30-35 km és ez már kuka. Remélem a többi bírni fogja, szóval kicsit ez így érdekes. És ugye kibe kapcs, amivel ugye tudod ezt a fedélzeti kijelzőt állítani. Úgyhogy lehet állítani a fokozatokat, ez a tolófokozat, van 1-es, 2-es és 3-as fokozatod. Hát ez azt tudja, hogy az 1-esben mész 25-tel, a 2-esben 35-tel, a 3-asban pedig hát ugye 50-nel. És egyébként a 3-asnál jóval izgágább lesz a roller, szóval én szerintem a 2-esre az ember nagy általánosabban bárhol el van, úgyhogy ezt kínálja ez a dolog. Na most ami még van hozzá egy NFC-s tag, ezzel ki lehet kapcsolni a rollert, hopp, ennyi volt, és vissza is lehet kapcsolni a rollert, az meg ugye ennyi, szóval nem kell hozzá slusszkulcs meg ilyesmi, ezzel az NFC-s kis tegecskével meg lehet oldani, ez egy nagyon praktikus dolog, 2 adnak hozzá, most egyet ide fölraktam fixen, de egyébként 2 van, ugye ezzel lehet kapcsolgatni, illetve csatlakoztatni a lecsukott rollert, hogy meg tudja emelni. Itt van a mutatóujjas, hüvelykújjas gázkar, és a bovdenes tárcsafékünk, úgyhogy ez a kormány. Amit lehet szeretni, hogy ide tettek fényvisszaverőt, ide oldalra a kormány mellé, illetve, ha látjátok, ez egy C-futóműves roller, így néz ki, és hát ugye nekem mindig van egy ilyen félelmem a C-futóműtől, pláne azért, mert az OTD T10-nek a C-futóműve az egyáltalán nem volt jó,
Ez viszont, hát nem mondom, hogy tökéletes, de jóval kevésbé izgága, mint amennyire egy egyes más gépeken. Azért ez is egy picit imbolyog, meg tartani kell a kormányt, tehát az egyenes futásával azért óvatosan, egy kézen ne rollerezzél. Szóval, hogy ez egy ilyen közepesen jól sikerült C-futómű, igazából relatív keményre van véve, ezen ugye nyilván lehet egy kicsit állítani, és ennek megfelelően nem is nagyon akar aláfordulni a kerék, még bukkanóknál sem, szóval, hogy nem rossz, azt mondom nem rossz, de messze van attól, amire azt mondom, hogy kiváló. Hátul van egy sima rugós felfüggesztésed, semmi különös nincsen, és ugye 2 darab tárcsafékkel dolgozunk, elől-hátul. A hátsó lámpa az ugye ez a piros cucc, hogyha indexelni akarsz, akkor pedig ugye az itt oldalt van. Na most ki akartam nyitni a trapnit, hogy belenézzek, 14 csavar tartja, egyet tudtam kicsavarni, a másik 13-ra egyszerűen semmilyen szerszámom nem volt, ez nagyon erősen rögzítve van, úgyhogy nem tudom milyen a vezérlés benne, de szerintem ez egy bináris vezérlés így a menetteljesítmények, illetve a menettulajdonságok alapján, szóval nem számítok arra, hogy ez egy különleges dolog, de a 20 Ah akkumulátor az valószínűleg benne van, mert elég jól bírja hatótáv szempontjából, még akkor is, hogyha nyílgázon húzod. Úgyhogy ez a roller így néz ki, relatív jó hasmanosságunk van, tehát hogy át tudsz menni, akár Járdaszigetről is lehet vele csapatni, nem fogja odaverni az alját. És egyébként pedig, hát most látjátok, egy kicsit már poros, hát ugye most szerintem az elmúlt időszakban egy ilyen 20 km-t nyomtam ilyen földúton vele, úgyhogy kapott rendesen, de bírta, meg nem zörög, nem lötyög, nem kotyog, szóval ilyen szempontból az összerakással sincsen gond. De beszélek egy kicsit arról, hogy hogyan megy. Na, tegyük fel, hogy állokoltad, mert hát ezt a feltételezést szerintem nem állok messze az igazságtól, tehát hogyha kiütöd belőle a 25 km/h korlátozást, akkor az van, hogy 1-esben meg 2-esben elég jól adagolható ez a gázkar. Ha felrakod 3-asba, akkor iszonyú érzékeny lesz, és igazából kínszenvedés vele tartani egy nem végsebességet. Szóval, hogy én azt gondolom, hogy 2-esben igazából eléggé jó vagy, mert ott ugye 35-nél van a vége, az egyébként még a biztonságos szint. Ha gyorsabban mész, akkor azért már kezd bizonytalankodni az első futómű, úgyhogy én azt mondom, hogy 2-esig jó vagy, és 35 km/h még relatív stabil ez a gép, szóval, hogy ilyen szóval nincs vele gond. Az erejével viszont nem vagyok teljesen kibékülve. Ugye azt mondja az OTD, hogy 1400 watt, hát a helyzet az, hogy most pont abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy egy 1600 wattos Navi NT5 is nálam van, ami egy nehezebb gép, ugye az majdnem 6 vagy 7 kg-mal nehezebb, és hát azzal jobban fel tudok menni emelkedőkön, ez hamarabb kezd el fáradni, szóval szerintem ez az 1400 wattot, ezt nagyon rövid időre tudja leadni, és nem tudja tartósan biztosítani, tehát bár jól hangzik így papíron, de igazából nem jön ki belőle ez fixen, úgyhogy inkább azt mondom, hogy egy ilyen 1000 wattos teljesítmény rollernek a képességét hozza, de igazából annyi pénzre, amennyire kínálják, azt mondom, az is elég. A manőverezhetőségről ugye beszéltünk, az relatív oké. Itt egy nagyon köves, nagyon bukkanós út volt, egyszer nem éreztem, hogy el akarná csavarni a kezemből a kormányt. Persze nyilván lehet úgy közlekedni, hogy eltaknyoljál, de alapvetően biztonságosan mentem vele, csak a menetkomfortja nem volt olyan, mint mondjuk az előbb említett Navinak, ugye annak egy dupla első teleszkópos felfüggesztése van, tehát hogy most ez egy jó teszt is volt nekem, hogy egymás után próbáltam a kettőt, mert abszolút érezhető volt, hogy ez egy mennyivel stabilabb, mennyivel komfortosabb gép. Ugye ez egy olcsóbb megoldás, hát ugye jóval olcsóbb is, és hát ennek megfelelően azért azt érzed, hogy itt ezért korrigálni kell, jobban kell szorítani a kormányt, jobban oda kell figyelni, nem fogsz annyit andalogni, mint egy Navi rolleren állva, tehát hogy azért ez egy picit bizonytalanabb, egy picit izgágább, egy picit olyan fürgébbnek érződő valami, és egyébként is az egész dolog, ahogy elindul mondjuk, az is egy ilyen jóval dinamikusabb dolog, tehát hogy ez egy ilyen kicsit hirtelenebb roller, de ettől függetlenül, hogyha hozzászoksz, akkor igazából el lehet vele karistolni. Nekem sem volt itt most gond ezen a relatív szörnyű útviszonyok között itt menni vele, szóval, hogy egyáltalán nem gáz, ha pedig szilárd burkolat úton mész, akkor kifejezetten kellemes, mert ott már elég stabilnak érzed, ott már nem annyira fontos, hogy mennyire puha a rugózás. Azt mondanám, hogy az átlagos városi úthibákat nagyon szépen kiszedi, és igazából ezek mellett viszont meglehetősen fordulékony, dinamikus, könnyű vele közlekedni, tehát hogy nem éreztem azt a fajta veszélyérzetet rajta, mint az OTD T10, hanem ez egy jobban összerakott konstrukció minden szempontból. Na most hatótáv szempontból ott vagyunk, hogy ugye azt mondja, hogy gyártó 70. Na most, ha nem húzod nyílgázon, azt nem mondom, hogy a 70 kijön belőle, bár hogyha nálam jóval könnyebb vagy, akkor talán igen, de azt mondom, hogy az 50 az benne van,
Ha viszont nyilgázon húzod, meg sok az emelkedő, akkor inkább az 40. De 20 amperórás az akkumulátorunk, szóval ez egy nagy akkumulátor, tényleg egy combos méretű cucc. Nyilván nem olyan jó benne a vezérlés, meg nem annyira kifinomult, mint egy Segway-be vagy egy Naviba, de azért ez az akkumulátor kapacitás, ez alapvetően predestinálja a rollert arra, hogy ez a 40-50 km-es hatótáv benne legyen, és mondom, ha nem kell mindig 100-al menni, akkor igazából ez valószínűleg benn van. Ha mindig maximum húzod és 40 nem mész mindenhova fixen, akkor lehet, hogy 40 km-t sem fogod elérni hatótáv szempontjából, de hát ugye ez önmérséklet kérdése. De egyébként azt mondom, hogy ez egy korrekt hatótávú gép, viszont elég lassan tölt, a mellékelt töltővel, hát 9-10 óra kell neki, hogy 0-ról 100%-ot elérje. Ráadásul nekem úgy jött a csomagolásba, hogy 0-ra le volt belülve, szóval egy kicsit várnom is kellett, mire elkezdtem vele menni, de addig ugye meg lehetett húzni a csavarokat, ezek ugye minden kínai rollernél egy fontos dolog. Szedd ki, menetrögzítőzbe, ragd vissza, nézd meg a gumikat, nézd meg a kormánycsapágyat, állítsd be a fékeket, mert a bavdenes fékeket mindig után kell állítani, bár azt kell mondjam, hogy ez kifejezetten jól beállítva érkezett out of the box, szóval, hogy legalább ezt megvan. Egy kicsit aggasztó nekem, hogy a lámpa az ennyi idő után már az egyik ledet elvesztette, pedig egyébként, ha ég mind a 4, akkor tényleg tök jól világít, meg ugye az oldalsó, hát a fényeknek köszönhetően te is nagyon jól látható vagy, tehát hogy sötétben ez egy ilyen karácsonyfa jelleggel közlekedik, abszolút ilyen kivilágított dolog, ráadásul tele van tényleg macskaszemezve, ami szintén kifejezetten jó pont, úgyhogy meg ez a sárga-fekete festés is relatív feltűnő, szóval azt mondom, hogy láthatóság szempontjából ez egy jól eltalált gép, de tényleg ide kellene tenni az indexet a kormányok végére annak érdekében, hogy azt mondanám, hogy ezt mindenki látja. Ezt az oldalsó nagy, hosszú indexet, ezt csak akkor látják, hogyha kicsit sötétebb környezetben rollerezel, vagy hogyha oldalról néznek rád, de hát akkor meg tök mindegy, merre kanyarodsz. Szóval, hogy egy kicsit ez buta, meg értem, hogy látványos, csak nem feltétlenül hasznos. Na, de összességében azt kell mondjam, hogy itt van ez a gép, és az a 600 eurós ár az kifejezetten kedvezőnek számít szerintem, azért a tudásért cserébe nyújt, de ugye ez egy ilyen papíron ennyibe kerül, és papíron ezt hozza kategóriás dolog. Ugye a kérdés az nyilván, hogy milyen vele menni, mennyire biztonságos, mennyire megbízható, mennyire ez stabilnak, komfortosnak, stb. Milyen hatótáv, és ebből a szempontból ez egy ilyen átlagos kínai roller kategória. Szerintem most már azt mondhatnám, hogy magasabb polcon, mint a Kukirin, főleg mondjuk a G4. Ugyanakkor viszont azt is mondanám, hogy érezhetően gyengébb komfortot nyújt, mint egy Segway vagy egy Navi, de a kettő között van árban is, szóval hogy azt gondolom, hogy ez egy korrekt és adekvát árazás, amit hozzá passzintottak. Tehát én igazából azt kell mondjam, hogy rosszabbra számítottam, tehát hogy meglehetősen elégedett vagyok vele. Most tényleg az van, hogy sok kilométer ment bele, tehát itt volt ez a hosszú hétvége így húsvét kapcsán, erre mentem, arra mentem, amarra mentem, lehoztam, Budapesten is használtam, tehát hogy sok helyen ment ez a gép, és igazából komfortos volt, tehát hogy szolgálatkészen mindig ott állt, felugrottam rá, elindultam, semmi dráma nem volt, hát nyilván az ember hord sisakot, hogy ne legyen aztán tényleg semmi dráma, de alapvetően ez egy korrekt masina, és mint ilyen én azt gondolom, hogy ahhoz képest, hogy megvannak ugye a korlátai a bobzenes fékkel, kicsit bizonytalan futóművel, meg a fura lámpával, meg a hülyén elhelyezett indexel, de hogyha ezeket a kompromisszumokat te ezekkel tisztában vagy, tudod őket kezelni, esetleg tudod őket javítani is, akkor azt mondom, hogy összességében ennyi pénzért ez egy normálisan árazott gép, és alapvetően egyáltalán nem egy rossz vétel. Úgyhogy ezt kell tudjátok az OTD-ről, méghozzá az SR1-ről, ami itt volt előttem. Jönnek még rollerek ebben az évben ide bőven, hiszen nemrég kezdődött a szezon, és már túl vagyunk egy csomón, és ez még csak a kezdet. Úgyhogy szeretnél további rolleres videókat látni ezen a csatornán, és még valamilyen nem vagy feliratkozva, óriási lehetőség kapuja. Megettem egy muslincát! Szóval, nem tudtam, pont a lényeget nem tudom elmondani, iratkozzál fel, ez a lényeg. És egyébként pedig mindenki másnak, aki már feliratkozott státuszban nézte ezt a videót, annak nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban, addig is minden jót kívánok, sziasztok!